Köszöntöm a kedves nézőinket! Önök május 21-én péntek este a Tatai Televízió napi híradóját láthatják. Tartsanak velünk mai adásunkban is! Tematikus előadással telt a Honvéd Bajtársi Klub délutánja. Minden felajánlás segíthet a rászorulóknak szervezett táborban. Nagy hangsúlyt fektetnek a fiatalok természetvédelmi nevelésére. Fontos szabályokra hívja fel a pumpapálya használóinak figyelmét. Soron következő ülését tartotta a Honvéd Bajtársi Klub május 20-án a Művelődési Házban. A civil szervezet a koronavírus járvány okozta korlátozások miatt pár hónap szünetre kényszerült, azonban májustól ismét heti rendszerességgel szerveznek rendezvényt a szépkorúak. Életem története előadással folytatódott a Honvéd Bajtársi Klub soron következő gyűlése. Május 20-án Zentai László ismertette 80 évének legfontosabb pillanatait a Művelődési Házban. A helyzet az, hogy több apropója van megint a mai rendezvényünknek. Az első ismételten mondanám a Magyar Honvédelem napja. A Magyar Honvédelem napja május 21, Buda visszafoglalása, 1849, tehát ha jól számolom, 172. évfordulója. És úgy gondoltuk, hogy legyen egy, nem sorozat, egy pár olyan rendezvényünk, ami ehhez kötődik. Ehhez kötődött, amikor fogadtuk Jákob János, ugye, dandártábornok urat, a tábori lelkészszolgálat református püspökét, és most egy családi esemény következik. Ez pedig Zentai László, nyugállományú főhadnagy, kérem szépen, ennek a klubnak 31 éve tagja. És a járvány miatt nem tudott megtartani a beszédét, amiről most beszélni fog. Tavaly, amikor 80 éves lett, pontosabban, ugye április 19-én volt a László 80 éves, felkérjük arra, hogy az életem története sorozatban legyen kedves, mesélje magáról. Van miről mesélni. 80 év azért 80 év. Hogy csak azt mondja, a feleségével 60 éve vannak együtt, az már egy nagy dicsőség. Zentai László előadását nagy érdeklődés jellemezte, ami nem véletlen, hiszen szívvel, lélekkel kötődik városunkhoz. 29 évet töltöttem Tatán a hadseregbe, és ezt mindet a javítózászlainál. Kiskatonától kezdve a alezredesig mindenkit ismertem, mindenkit tiszteltem, mindenkinek megfogadtam a tanácsát, és ebből adódik talán az a szeretet, amilyen az adjon Isten, olyan a fogadj Isten. A Honvéd Bajtársi Klub következő programja a szervezet kerek évfordulósainak köszöntése. Két turnusban rendez hiánypótló tábort a Tatai Kistérségi Rászoruló Gyermekek számára a Tatai Család és Gyermekjóléti Központ. A júliusi eseményhez felajánlókat keresnek az akció szervezői, akik programokkal, esetleg étkeztetési lehetőséggel tennék szebbé a fiatalok egyetlen nyaralását. Július 5-től 16-áig két turnusban szervez tábort a Tatai Család és Gyermekjóléti Központ és Szolgálat. Az intézmény a térség hátrányos helyzetű fiataljainak varázsolhat felejthetetlen nyarat, azonban ehhez szívesen fogadnak külső segítséget a szervezők. A két turnus első felében alsó évfolyamos fiatalok, míg a második részében a felső osztályos tanulók számára szól a segítőtábor. A célunk ezzel az, hogy egy életre szóló élményt nyújtsunk nekik, ugyanis azt tudni kell, hogy sajnos ezeknek a gyermekek nagy részének ez az egyetlen nyaralása, ez a nyaralása a nyáron. Így szeretnénk minél színesebbé és minél változatosabbá tenni, és most megnyitjuk a lehetőséget a kistérségben és a városban élők számára is, hogy ebben idézőjelben részt vegyenek és segítsenek a megvalósításban. Mindenféle segítségre számítunk, élelmiszeradományra is, akár olyan adományra is, ahogy vendéglátóhelyek, vendéglátóegységek,
Tudom, hogy nehéz helyzetben vannak, de ha lehetőségük engedi, akár egy napra, hogyha át tudnák vállalni az ebéd, a reggeli, vagy az uzsonna biztosítását, cukrászdák, egyéb helyek számára, hogy édesebbé tegyék esetleg egy-egy napját ennek a tábornak. Ilyen felajánlást is szívesen veszünk. Ahhoz, hogy minél jobban tudjuk őket foglalkoztatni, nem csak a tábor idején, hanem később is, ezeket a gyermekeket szívesen veszünk. Társas játékok, sporteszköz felajánlásokat is, illetve program lehetőségek felajánlását is, ugyanis mi ezt az idei tábort nem úgy szeretnénk, mint az eddigi években, tehát innentől fogva mondhatjuk rendhagyó tábornak is, mert ezt egy folyamat kezdetéként szeretnénk elindítani. Az év során rendszeressé szeretnénk tenni az ilyen egésznapos vagy félnapos programok szervezését, és ehhez is várjuk a kistérségben, illetve a városban élők felajánlását, hogyha esetleg olyan helyen rendelkeznek, vagy olyan élményt tudnak nyújtani, vagy olyan lehetőséget tudnak biztosítani, ahol egy egésznapos vagy félnapos programot tudunk szervezni gyermekek számára, az ilyen felajánlásokat is szívesen vesszük. A tábor központja az itt az intézmény területén, az intézmény udvarán lesz, de természetesen szinte minden napra olyan programot tervezünk, amikor elmegyünk a gyermekekkel valahova. Ez azért azzal jár, hogy a felügyeletben is több emberre van szükség. Itt megnyitottuk a lehetőséget az iskolai közösségi szolgálatot teljesítő diákok számára is, akinek az érettségihez még szüksége lenne az 50 órás önkéntes tevékenységhez néhány órára. Az ő jelentkezésüket is várjuk. Ha van kedvük gyermekekkel foglalkozni, akkor jöjjenek, és nálunk teljesíthetik ezt a szolgálatot. Mindig szükségünk van két erős kézre, vagy egy kreatív fejre, aki esetleg valami programot tud segíteni megszervezni az ellátottaink számára, vagy esetleg a kreativitásával, ötleteivel tudja segíteni a mindennapokat és a működésünket. Amennyiben valamilyen felajánlással segítenék a gyermekek táborosztatását, azt a 0630 114 07 06-os telefonszámon jelezhetik. A Madarak és Fák napja alkalmából szerveztek tematikus programot a Dunai Pony Nemzeti Park és partner szervezetei. A Ferencmajori állomáson kisiskolások ismerkedhettek a természetvédelem fontosságával, többek között madárgyűrűzésen és kutyás bemutatón keresztül. Tudunk menni gyorsan is, tudunk menni futva is. Elsőként Basa, a természetvédelmi őrkutya és gazdája mutattak trükköket a gyerekeknek a naszái madárvártán. A Ferencmajori halastavak környékén kialakított madármegfigyelési központ ismét megtelt élettel, diákcsoportok látogatják. 6 osztály kapott ízelítőt a természetvédelmi szervezetek mindennapi munkájából. Nagy örömmel fogadják, egy szó szerint egy pár perc alatt általában elkelnek azok a csoporthelyek, amiket ezekre a napokra tudunk biztosítani, hiszen ez egy teljesen ingyenes program. Ebben az évben ebédre is meghívjuk a csoportokat, a Vadúcsokadon fő támogatójának a jóvoltából. Meg tudjuk mutatni a madaraknak a sokszínűségét, változatosságát, és azokat a természetvédelmi problémákat, amiket bennünk nyomasztanak, illetve ennek a programnak az egyik legfontosabb része a környezeti érzékenyítés, amin keresztül minél több madár és természetbarátot tudunk magunk mellé, illetve a programjaink céljaink mellé állítani. A programban igazodva a kisiskolás korosztály igényeihez a kreatív játékokra is lehetőség nyílt. Én azt tapasztalom, hogy nagyon nyitottak, és nagyon sok mindent tudnak, és ilyenkor előjön, amiket már tanultak, meg kérdeznek, és a madarakért meg lelkesedem, tehát amikor itt a madárgyűrűzésen látják testközelből a kicsi madarakat, akkor nagyon lelkesek tudnak lenni. Itt meg előhozzák azt, amit akár óvodában játszottak, azokat a játékokat, közben beszélünk arról velük, hogy ezek az állatok hol élnek, milyenek, mit lehet róluk tudni, meg amiről ők szeretnének, úgyhogy igazából itt csak úgy nagyjából irányítgatjuk őket. A madárgyűrűző állomáson már a korábban a madárhálóból kiszabadított foltos nádi poszáta aratott nagy sikert. A gyűrűző fölveszi az adatait, kb. Úgy, mint amikor ti is mentek a védőnőhöz az iskolába, ő is megnézi, hogy ki milyen magas, milyen nehéz. A foglalkozásra még Budapestről is érkeztek tanulók, akiknek a tanulmányaik miatt is különösen aktuális a madárvártán szerzett tapasztalat. Szerencsére a kerületünkben is van ilyen hasonló madarász program, kisebb mértékben, de oda is járnak a tanulóink, úgyhogy az, hogy kint lehetnek, nekünk teljesen klappol most a tanulmányi kirándulásunkban.
az egész. Kicsit kevesebb lehetőségünk volt arra, hogy kimozduljunk. Az nagyon jó, hogyha ezt a természetből tapasztalják meg, tehát mint hogyha tankönyvekből. Tehát idefele vezető utonkon folyamatosan tanóránk volt, mert végig nekünk most a vízpart a téma, tehát tökéletes. Tehát ennél jobbat, mint hogy ők fölismerik, tehát álmomba se kívánhatnám. Május 19-től már bárki használhatja az építők parkjában átadott pump track pályát. Az extrém sportolási lehetőséget kínáló helyszín azonban nem veszélytelen, így a legfontosabb szabályok betartására hívják fel a figyelmet a terület kivitelezői. Különböző biciklikkel, gördeszkákkal, rollerekkel és görkorcsolyákkal telt meg Magyarország eddigi legnagyobb pump track pályája, Tatán. Az extrém sportolóknak kialakított helyszín azonban nem veszélytelen, így hivatalosan 8 éven felüliek léphetnek a pályára, és csak sisak használata mellett. Ezek nagyon újak még ezek Magyarországon, így nagyon fontos, hogy ezeket betartsuk. A tolerancia egymás irányába szerintem a elsődleges, ugye sokrétűre sikerült a pálya, tehát elsődlegesen ezek kerékpárpályák, viszont alkalmas roller, gördeszka, görkorcsolya mindennel, és így a jármódok közti különbség és felhasználási módok az ütközni tud. Úgyhogy legyünk türelmesek, egy nagy pihenőhelyet alakítottunk ki, ahonnan az egész pályát szemmel lehet követni, és látszódik, hogy ki honnan melyik irányból fog jönni. Tehát várjuk meg, még befejez valaki egy kört, és úgy indul el. Ami nagyon fontos, már az építés során is láttuk, ez a szemetelés. Nagyon kérjük, hogy ne szemeteljenek, illetve óvják a pályát. Pályát az aszfalton kell használni. A pályát megközelíteni egyetlen egy irányból lehet. Az aszfaltútról van egy darab behajtó és kihajtó. Mindenhol máshol tilos ki és bemenni. Sövényt helyeztünk el. Talán ez megakadályozza az embereket. A kerékpárral, rollerrel, mindennel csak az aszfaltot szabad használni. A parkosításra komoly hangsúlyt fektettünk. Már most látom a nyomait, hogy nem csak a pályát használják, hanem mellette a parkot is. Gondoljunk erre a pályára úgy, mint egy park elemre. Tehát a zöld terület egy park, az aszfalt pedig az aszfaltút, amit lehet használni. Ugyanakkor a gyermekek akár futóbiciklivel is tudnak rajta menni. A szülők ne rohanjanak meg be gyalog, tehát a pályára gyalog jönni tilos a nyomvonalra. Csak a fönt, a pihenő részen szabad gyalog tartózkodni, onnan látja, hogy hol van a gyermeke, ha elesik, akkor az aszfalton szaladjon oda hozzá, nere keresztül kasul. A pályára kutyát is be szoktak hozni, ne hozzunk be kutyát. A labdát pláne ne hozzunk be, az is baleset veszélyes. A gyermekekre figyeljünk, adjunk rájuk mindig sisakot. Sisak nélkül tilos menni a pályán, nagyon fontos. Hosszú lyukesztyű is fontos, ez egy aszfaltos pálya, ez a pici bőrréteg pont annyi, mint hogyha nem lenne rajta és a bőrünk jön le. Térdvédő, hogyha van, vegyük föl. Könyökvédő, ha van, vegyük föl, minél több védőfelszerelést. Ezeken mind ajánlottak. A Tatai Szociális Alapellátó Intézmény munkatársai várják azok hívását, akik a járványügyi helyzettel kapcsolatosan ellátásuk terén segítségre szorulnak, így az idősek, karanténban lévők és nagycsaládosok. Munkaidőben a 06-30-691-0049-es, éjjel-nappal pedig a 06-30-340-43-as telefonszámok hívhatóak. 9. alkalommal szervezi meg a Kunidom Okos Múzeum a grottát. Az idei kiállítás az átjáró címet kapta, így a 40 évnél fiatalabb professzionális művészek és a művészeti egyetemek hallgatói az adott témában küldhetik be installációjukat július 4-ig a törökkori kiállítás kukac@gmail.com e-mail címre. Az új jelentkezőknek szakmai önéletrajzot is szükséges csatolniuk az e-mailhez, az munkájukról készült maximum 5 darab fotó kíséretében. Következzenek péntek esti híreink még egyszer, röviden. Tematikus előadással telt a Honvéd Bajtársi Klub délutánja. Minden felajánlás segíthet a rászorulóknak szervezett táborban. Nagy hangsúlyt fektetnek a fiatalok természetvédelmi nevelésére.
fontos szabályokra hívja fel a pumpapálya használóinak figyelmét. Munkatársaim nevében is köszönöm a megtisztelő figyelmüket. Önök május 21-én péntek este a Tatai Televízió napi híradóját láthatták. Tartsanak velünk a folytatásban is, hiszen Filmul című műsorunk következik. Friss hírekkel legközelebb pedig jövő hét hétfőn jelentkezünk. Én további szép estét kívánok önöknek. Vigyázzanak magukra és egymásra is. A viszontlátásra!